A nép az emberek számára létalapot kell teremteni mindenek előtt, megélhetést kell adni. A haza adjon megélhetést, és ehhez föld kell, munka kell, tevékenység kell. Tehát ha a további politikák változatlanul globalizmus érdekeit tartják a szemük előtt, tehát a világ hatalmas vállalatait, pénzintézeteit és ezeknek a profitját, akkor közben a nép elpusztul. A rendszerváltozás azzal indult, hogy a sok kicsi gazdaságok, a kicsik előrejutása lesz itt a fő cél. Az MDF programjában is benne volt, aminek még 89-90-ben az egyik kimunkálója voltam, és tudom, hogy eredetileg elfelé indultunk el, és aztán szépen kitérítették az egészet, és jött a privatizáció úgy, ahogy jött, és minden elúszott. Most a megmaradás kulcsa a gazdaság kiskörein áll. Ha sikerül ezeket a dolgokat ötvözni, a szabadság kisköreit és a gazdaság kisköreit, és alul megépíteni a megmaradás magyar társadalmát, akkor megmaradunk, de belső metafizikai kiteljesedés is kell az embernek, anélkül nem ember. Ezt elvonták tőle. Ma a valóság, a realizmus nevében közlik vele, hogy nincs Isten, de ezzel el is vesztett mindent, ami emberré tette. Nem lehet az embert az eszményei nélkül embernek tartani. A nemzeti értékeink és emberi értékeink, transzcendens értékeink megőrzésével és kiteljesítésével akarjuk megváltani magunkat. És ezt lehet. Ezt nem tudják elvenni. Ez az egész világon egyre nagyobb. Teret fog hódítani, ott is, ahol most gazdagok az emberek. Ha panaszkodunk folyton, ha átkozódunk, abból nem lesz semmi. Bármennyire nehéz, fogcsikorgatva is teremteni kell, csinálni kell valamit, nem könnyű, de lehet. Ti nem akartok semmi rosszat, Isten a tanútokra jár. De nincsen, aki köztetek ezt szent harcot ne állaná. Ehhez Isten mindannyitoknak vitathatatlan jogot ad. Ne hagyjátok a templomot. A templomot és az iskolát. Ti megbecsültök minden rendet, melyen a béke alapul. De ne halljátok soha többé Isten igéjét magyarul. És gyermeketek az iskolában ne hallja szülője szavát. Ne hagyjátok a templomot. A templomot és az iskolát. Templom és iskola között futkostam én is egykor. S hűtöttem a templom falán kigyulladt gyermek homlokom. Azóta hányszor értem át a lelkem zsengete vaszkarát. Ne hagyjátok a templomot. A templomot és az iskolát. A koldusnak, a páriának, a jöttmentnek is van joga Istenéhez apái módján és nyelvén fohászkodnia. Csak nektek ajánlatják templomul az út szélét és az égbolt sátorát. Ne hagyjátok a templomot. A templomot és az iskolát. Kicsi fehér templomotokban most minden erők tömörülnek. Kicsi fehér templompadokban a holtak is mellétek ülnek. A nagyapáink, nagyanyáink szemükbe bíztatás vagy vád. Elhagyjátok a templomot. A templomot és az iskolát. Olvasom Szolzsenyicin könyvét az orosz 20. századról, a bűnbánatról. Nekünk, oroszoknak, akik valamikor elsők voltunk, mint pravoszlávok a bűnbánatban, újra kellene kezdeni a bűnbánatot, mert nem mutogathatunk örökké
az idegenekre, a másokra, akik bennünket ilyenné tettek. Elfejtettük a hitünket, és elnéztük, hogy a világon a legtöbbet szenvedő emberek, a legnagyobb emberi áldozatokat hozók mindig az oroszok legyenek. Ezt a világ persze nem tudja, másképp éli meg. Mi, akiket ők megszálltak, el se tudjuk képzelni, amit Szolzsenyicin mond, hogy a legtöbbet mégis az oroszok szenvedték az oroszoktól. Mindenüket elvették, megalázták, elvették a hitüket és a bűnbánatra való képességüket, és egy ráesított emberiségét, emberi masszává tették őket. Ezt Szolzsenyicin megírja, hol van a mi bűnbánatunk. Kicsit így beszélek én is, mert nem lehet mindent Clemenceaura kenni, még csak nem lehet mindent Rákosira vagy Kádárra kenni. Nekünk kell először magunkat megváltoztatni, teremteni, összefogni, és hát persze tisztán látni, és nem hagyni. De ahhoz, hogy ne hagyjam, ahhoz nekem először valóban meg kell állnom egy pontján az életemnek, és oda le kell szövekelnem magam, és számot kell vetnem azzal, hogy eddig mit hibáztam. Mi atyád, ki vagy a mennyekben, szenvedessék meg a te neved. Jöjjön el országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, bocsásd meg a vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellen vétkezőknek, és ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ki vagy a mennyekben, szenvedessék meg a te neved. Jöjjön el, te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg a vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké.